Különféle zöldségek sorakoztak a Máté Szalkai standon, a közfoglalkoztatási kiállítás és vásáron Nyíregyházán. A közfoglalkoztatási programban termelt növényeket elsősorban a település iskoláinak a konyháin használják fel a közétkeztetésben. Szatmár fővárosában a mezőgazdaság mellett a bioágazat is kiemelt szerepet kap a közfoglalkoztatásban. Többek között 3 éve termelnek bionádat közel 5 hektáron, amelyből tüzelőanyag készül. A közfoglalkoztatás Máté Szalkán is csak egy átmeneti lehetőség a programban résztvevők számára. A cél ezeknek az embereknek az elsődleges munkaerőpiacra történő mielőbbi visszaintegrálása. Máté Szalkán ennek komoly, ebben az évben is komoly előrelépései vannak, hiszen az 560 előirányzott keretszámból 130 főt már időközben sikerült az elsődleges munkaerőpiacra visszaintegrálni. Így azok az ipari parkunkban lévő gyárak, amelyek leginkább betanított munkaerő foglalkoztatását irányozták elő, azoknak a feltöltése Máté Szalkán folyamatossá vált. Nem csak Máté Szalkán, hanem a megye több településén is egyre többen tudnak elhelyezkedni a közmunkaprogram után. Így nem csak a foglalkoztatási ráta nőtt jelentősen, elérve az országos átlagot, hanem bizonyos területeken már munkaerőhiány is tapasztalható. Ezért fontos a közfoglalkoztatottak továbbképzése is. Az idei évben Ginopos projekt keretében több mint 4000 embernek a képzése fog megvalósulni. Ezek általában olyan képzések, amelyek már szakmát adnak, tehát jó részük az valamiféle OK és bizonyítványt ad, tehát lehetőséget ad arra, hogy egy szakmát megismerve, megtanulva a munkaerőpiacon is munkát találhassanak ezek az emberek. A 68 Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei mellett 6 Borsod-Abaúj-Zemplén megyei település is bemutatkozott a kiállításon. Az alig több mint 200 lelkes Tris községben a közmunkaprogramban előállított termékek igen népszerűek, ezért további fejlesztéseket terveznek. A jövőben a szociális szövetkezetünk fogja ezeket a termékeket előállítani. Jelenleg épül a gyümölcsfeldolgozó üzemünk, és a fókusz pályázatra, a szociális szövetkezeti pályázatra is beadtuk a pályázatunkat, amellyel remélhetőleg 6 főt fogunk tudni foglalkoztatni. Jelenleg a közfoglalkoztatás alapjain 261 ilyen típusú szociális szövetkezet van az országban. Támogatásukra a Fókusz programban 12 milliárd forintot különített el a kormány. Erről Hoffmann Imre beszélt a rendezvényen. A közfoglalkoztatási és vízügyi helyettes államtitkár azt is elmondta, 2018-ban 225 milliárd forint összeg áll majd rendelkezésre a Start munkaprogram támogatására. Hoffmann Imre arra is kitért, hogy a közmunkaprogramok kialakításában a helyi önkormányzatok kiemelt szerepet játszanak. Alapvetően nagyon sok programot ők találtak ki, ők generáltak, ők valósítottak meg, illetve számos az országban is tudtuk ezen programokat elindítani. Alapvetően kell a kreativitásuk, tudják azt, hogy a helyi sajátosságoknak megfelelő programokat indítsanak, ismerjék a pályázati lehetőségeket, ismerjék a támogatási lehetőségeket, és ehhez tudják igazítani a programokat, és ez egy településfejlesztés is egyúttal. Hoffmann Imre azt is kiemelte, a közfoglalkoztatottak létszáma 2016-ban 223 ezer fővel volt a csúcson, majd 2017 első fél évére 183 ezer főre csökkent ez a szám. A helyettes államtitkár szerint ez azt mutatja, az ország gazdasági helyzetének javulásával párhuzamosan a hazai foglalkoztatási helyzet is javulásnak indult, és a foglalkoztatási ráta tavaly 71,5%-ával már meghaladta az uniós átlagot.